2 injekciót fog kapni. Az első után 1-2 percen belül szépen elalszik, kikapcsol a tudata. Maradjanak vele addig. Aztán kérem, fáradjanak ki. Hol vagyok? Az imént még együtt voltunk. Valaki? Van itt valaki? Hát nem hall engem senki. Csak tévejgek itt a sötétben, egész erdő vesz körül. Fogom még valaha látni őket. Várjunk csak. Arrafelé, mintha tisztulna a táj. Oda kell mennem. A megfakult gondolatok mostanra már elfogytak. A fájdalom sem kapaszkodik már oly makacsul belém. Valahogy jobban érzem magam. Drága nagy szerzetek, remélem hallottok engem. Tudatom, jól vagyok. Mendegélek Szénaország felé. Csipesz! Csipesz! Alszol? Én nem tudok aludni. Csipesz! Csipesz! Te tudod, mi az a fájdalom? Álmodtál már róla? Mostanában folyton arról álmodom. Azt hiszem azért, mert zsámbéki vagyok. A megfelelő tartással számos egészségügyi kockázattól megkímélhetjük a tengeri malacokat, jelentősen növelve ezzel túlélési esélyüket. Ettől függetlenül különböző adottságok, genetikai tulajdonságok okán bármilyen életszakaszban megbetegedhetnek. Felelős gazdiként észre kell vegyük, ha adott esetben probléma lép fel az egészségükben. Mivel ők tünetrejtő állatok, így ez egyáltalán nem egyszerű feladat. Nagyon-nagyon nehéz az elfogadtatása annak, amiket mi kitalálunk, illetve amiket mi tapasztalunk, tehát a gyakorlat. Volt először egy Gazdi Akadémia nevű rendezvényünk. Ezen a Gazdi Akadémián 4 olyan állatorvos jött el, aki egzotikus szakállatorvos, tehát egzotikus állatokkal foglalkozik, és ők mondták el az alapokat. Ez az alap az nem az, hogy most itt megtanítjuk őket állatorvoslásra, hanem inkább az, hogy mikor kell állatorvoshoz menni, minek kell célszerűnek a házi patikába otthon lennie, vagy hogy kell felismerni, hogyha beteg, milyen általános betegségek vannak, de még a legfontosabb például ilyen előadás is volt, hogy válasszunk állatorvost, ami egy elég érdekes dolog, hiszen azt gondolnánk, hogy vegyünk egy állatorvoshoz, biztos, hogy ért hozzá, de valójában nem, mert az állatorvosi egyetemen megtanítják mondjuk a kutyamacskát, meg a tehenetlovat, de különképzésen kell részt venni ahhoz, hogy ehhez értsen az ember. Ragadozók hónapja. Vasárnap este 6-tól a Wide műsorán.
Filmünkben körbejárunk néhány lehetséges megbetegedést a teljesség igénye nélkül, melyek ennél a fajnál nagy általánosságban előfordulhatnak. Dr. Pilis Tünde egzotikus állatorvos arra hívja fel a figyelmet, mi történhet, ha a tengeri malacok ketrece nincs elég sűrűn takarítva. Több betegséget is ki tud sajnos alakítani, emiatt fontos erre odafigyelni. Egyrészt a vizelettel áztatott alom fel tudja áztatni a malac talpát, súlyos gyulladást is okozva akár. Sajnos ugye, mivel nekik elég rövidkék a lábaik, az alomba beleér a bunda, beleér a pocakuk is, ott is föl tud ázni a szőr, és ezáltal alatta a bőrük is, szintén csúnya bőrgyulladást kialakítva, valamint a vizeletben lévő nagy mennyiségű ammónia, ugye a légutak nyálkahártyájára is rossz hatással van, így könnyen alakulhatnak ki légúti megbetegedések is. Mint minden állat, a tengeri malac adottságai is a természetben természetes talajon való mozgáshoz idomulnak. Ideális esetben egy szép hegyi legelőn, puha pázsiton szaladgálnak, ahol nyilván soha nem lesz talpárna problémájuk. Mindez otthoni környezetben nehezen kivitelezhető, így abban kell gondolkodnunk, hogy mesterséges környezetben milyen almozást tudunk elképzelni. Alapvetően egy alomanyagnak ugye van egy pár olyan kritérium, aminek meg kell felelnie. Alapvetően az ugye, hogy jó netszívó képessége legyen, könnyen tisztítható legyen, ne legyen kemény, tehát kényelmetlen az állat számára. Természetesen nincsen tökéletes, tehát ugye mindig az lesz, hogy ami az egyik kritériumnak megfelel, az a másiknak nem. És alapvetően azért a természetesebb almokat részesítjük előnyben. Tehát például egy olyan dolog, hogy egy faforgácsra, vagy alulra fapelletre, ráfaforgácsra alapozott almozás az előnyös tud lenni, mert nem lesz teljesen egysíkú. Az nagyon fontos ezeknek az állatoknak a talpának, hogy ne teljesen ugyanúgy terheljék, de mindig ugyanazok a területek kapják a teljes terhelését a testtömegnek. A mesterséges almok olyan esetben rövid távon hasznosak lehetnek, hogyha mondjuk egy orvosi beavatkozás, egy műtét után nagyon higiénikus körülményeket kell mondjuk biztosítani. Nagyon figyelni kell egy sebre. De alapvetően egy egészséges állatnál meg kell próbálni minél inkább természetes körülményeket biztosítani, azzal együtt, hogy ezeknek az alapvető kritériumoknak megfeleljen az alom, de a természetes almozásokat részesítjük előnyben. Nem panaszkodom, hiszen életemben mindvégig jólét vett körül. Semmiben sem szenvedtem hiányt. Mégis álmaimban megjelent a fájdalom, mely a származásommal elválaszthatatlanul összefonódott. Úgy hiszem, a rokonaim sokat szenvedtek egykoron. Talán olyan is van köztük, aki már Szénaországban van. Mégis miért kellett ennek így történnie? A szabadban tartás és annak kérdésköre a tengeri malac tulajdonosok körében gyakorta felmerül. Ebben a témakörben az elsődleges szempont az óvatosság. A tengeri malacot én jó szívvel akkor javasolnám kitenni, miután megjött a jó idő, hogyha már mi magunk is mezitláb szívesen sétálunk kint a földön, hiszen ők ugye teljes testükkel nagyon-nagyon közel lesznek a földhöz, és hogyha az még hideg, akkor könnyen okozhat immunrendszergyengülést, akár megfázásokat, felfázásokat nálunk is, mint mi embereknél, hogyha nem öltözünk még megfelelően, mert azt gondoljuk, már jó idő van. Úgyhogy én ténylegesen így kitenni malacot akkor javaslom jó szívvel, hogyha már tényleg mezitláb nekünk is kellemes melegségű a föld. Tartós kintartásuk azért igen kérdéses, mert elég érzékeny kis szervezetekről van szó. Én csak úgy tudnám elképzelni a téli szabadban tartást, hogyha tényleg egy fűtött otthont tudunk számukra azért kint is biztosítani, és nem biztos, hogy jó szívvel akár hóban, fagyban valóban a földre is kiengedném őket. A malackák sem a túl hideget, sem a túl meleget nem tolerálják jól.
A nyári kánikula is számos veszélyt hordoz magában. Ilyen időben inkább hűtött helyiségekben tartózkodjanak. Amire még így a kerti életmódnál érdemes figyelni, hogy nyilván itt ugye nem csak az a cél, hogy ők többet tudjanak mozogni, hanem azért az is, hogy a friss fűhöz hozzájuthassanak, legelhessenek, aminek viszont amennyire egészséges, annyira a veszélyei is szintén megvannak, hiszen ha ők nincsenek ehhez hozzászoktatva és hirtelen nagy mennyiségben befalnak belőle, akkor könnyen felfújódhatnak, vagy alakulhat ki akár súlyos fokú hasmenés náluk. Úgyhogy mielőtt erre a kerti életmódra adjuk a fejünket, kérem, hogy már szobai körülmények között kezdjük el a fokozatos hozzászoktatást. Ennek is két különböző módja lehet, akár úgy, hogy először fogyasztani kezdjük a füvet, és úgy tesszük eléjük egyre nagyobb mennyiségben, és majd csak utána kapnak frisset, akár úgy, hogy tényleg már indíthatunk frissel, de akkor ott tényleg nagyon-nagyon-nagyon pár szállal indítva, és szép, fokozatosan, óvatosan, szinte szárral szárra emelve a mennyiséget, hogy az emésztőrendszer hozzá tudjon szokni ahhoz, hogy más összetételű takarmányt fogunk eztán a malacoknak juttatni, és azt sem szabad elfelejtsük, hogy attól, hogy tavaly ezt már végig zongoráztuk, mivel utána jön egy tél, ahol ehhez nem jutunk hozzá, a következő nyáron sajnos ennek újra neki kell veselkedjünk, és ezt évről évre az oktatást véghez kell vigyük. Normál esetben a tengeri malacok folyamatosan esznek a nap folyamán. Ha étvágyuk elapad, az egyértelműen betegség jele. Az állat ilyenkor gubbaszt, kedvetlenné válik. Székletük állaga megváltozhat, majd idővel el is állhat. Bármi is a kiváltó ok, a több órán át tartó nemevés esetén toxikus folyamatok indulnak meg a malac szervezetében. 12 óra nemevés után már súlyos életveszélyes állapotba kerül az állat. A folyamat gyors közbeavatkozással megfordítható. Kényszeretetést kell alkalmaznunk megfelelő gyógytáppal és probiotikummal, illetve a lehető legrövidebb időn belül egzotikus állatorvoshoz kell fordulnunk. Ha az ehhez hasonló esetekre nem készülünk fel időben, a tengeri malac meghal. A hatékony reagálás érdekében gazdiként erősen ajánlott egy úgynevezett házi patikát fenntartanunk, melynek tartalmaznia kell a legszükségesebb gyógyszereket, vitaminokat és segédeszközöket. Hogy pontosan mit is kell egy házi patikának tartalmaznia, arról az Egyesület weboldalán tájékozódhatunk. A természetben, ha beteg egy állat, akkor vagy meghal, vagy nem, általában meghal. Mi meg ugye azt szeretnénk, hogy minél hosszabb ideig éljen. Ez a kisállatorvoslás jelenleg még nem tart olyan szinten, hogy mondjuk azt mondható, hogy van egy olyan gyógyszer, amit mondjuk 1000 malacon leteszteltek, tehát nem létezik ilyen gyógyszer. Nem azt mondom, hogy azért csak megérzés alapú, de inkább olyan, ami ha mondjuk használ valamilyen gyógyszer, akkor azt úgy megjegyzik, és akkor annak a malacnak is adják, és ugye egy idő után már beépül, hogy akkor ez a gyógyszer, ez erre jó, de mi például malacoknál nem rendelkezünk olyan gyógyszerrel, ami speciálisan nekik állítottak elő, tehát ilyen vagy kutyamacska, vagy nyúl, vagy embergyógyszerekkel történik maga a gyógyítás. Na jó, elég lesz már ebből a sok nyomorgatásból. Hé, nagy szerzetek, most már álljatok le! Mi ez a szag? Ez valami új hely lesz. Csipeszkomám, ez nagyon nem tetszik nekem. Várjatok! Hová viszitek Csipeszt? Csipi! Ennek a fele sem tréfa. Van egy egészségügyi probléma, mellyel egyes malackák életük során sosem találkoznak, míg mások rendszeres elszenvedői lesznek. A fogászati problémák orvoslása hosszadalmas, rendszeres orvosi beavatkozásokat is igényelhet. A nem megfelelő takarmányozás eredményeként nem csupán a bélflóra, de a fogazat is deformálódhat, mely fájdalommal járhat.
A tengeri malac ennek következtében is beszüntetheti az evést. Ugye amikor bejön mondjuk egy olyan malac, akiről annyit mond a gazdi, hogy hát nem úgy szénázik, hogy korábban több széna fogyott, most úgy nem fogyogat a széna, akkor nyilván először ugye végigcsinálunk egy fizikális vizsgálatot. Ez nem önmagában csak a fogazatra korlátozódik, hát azt is kell tudni, hogyha bele akarunk vágni egy fogászati kivizsgálásba, akkor milyen a malac általános állapota, tehát van-e mondjuk szívzöreje, valamilyen légzési eltérése, esetleg mondjuk a krónikus fogászati betegeknél egy felgázosodás, nem olyan emésztőtraktus tapintat, milyen a kondíciója a malacnak, amiből arra következtetünk, hogy ez egy mennyire új keletű probléma, vagy már adott esetben hónapok óta zajlik. Elindulunk egy sima fizikális vizsgálattal. Egy kielégítő általános állapot engedi a továbblépést a bódításos szájüregi vizsgálat felé. Számolni kell azonban altatási kockázattal is, mely a malackák esetében 1% alatti. Az egzotikus orvosok zömében altatógázzal bódítanak, mely a legbiztonságosabb altatástechnikát rejti magában. Az injekciós módszer használata nagyon nagy kockázatot jelenthet. Épp ezért fontos, hogy ilyen beavatkozás előtt feltétlenül tájékozódjunk arról, hogy az adott orvos milyen technikával bódít. Alaposabban tudjuk átnézni a szájüreget, hiszen ilyenkor a malacoknak a száját kinyitjuk egy szájterpesztő és egy pofaterpesztő segítségével. Ugye a kicsi húsos szájában icipici fogak, azok éber esetben azért nem olyan könnyen vizsgálhatóak. Ezek a segédeszközök meg ugye segítenek, hogy gyakorlatilag kinyissuk az egész szájüreget, ezáltal láthatóvá válik a 4 kvadráns, ugye az ott helyeződő 4-4 foggal, vagyis hát összesen ugye a 4x4 fogunkkal, és ott tudjuk igazából átnézni. Szent malac hús! Na jó, nyugalom, taktikát váltunk. Nyugodt vagyok, minden a legnagyobb rendben. Nincs semmi baj, nem félek semmitől. Majd csak túl leszünk ezen is. Csak szép dolgokra gondolok, szénára gondolok. Széna, széna, mély levegő, most segítsetek, zsámbékiak! Egy fogászati beavatkozás során az orvosok minden egyes fogra kiterjedően kutatják fel a sérüléseket, eltéréseket. Ami rettenetesen fontos, hogy tengeri malacnak szimmetrikusan kell rágni. Tehát egyszerre gyakorlatilag egy ilyen bölcsőringató mozgással mind a két oldalon. A röntgenfelvételnek egy alaprésze, amikor láthatóvá tesszük a két állkapocs izületet. Ennek bármilyen aszimmetriája már például teljesen más prognózissal elhelyezi ugye az esetünket. Ha aszimmetrikus a két oldali állkapocs izület, akkor üzenbiztosan tudjuk, hogy ez a tengeri malac nem fog meggyógyulni. Tehát a tengeri malacoknak az állkapocs izület aszimmetriája már a krónikus fogászati besorolási kategóriába helyezi át adott esetben a betegeket. Leegyszerűsítve ez azt jelenti, hogy a kis pácienseknek kis túlzással életük végéig kell fogcsiszolásos kezelésre visszajárniuk, mellette pedig a kényszeretetést sem szabad elfelejtenünk. Bálint most épp a zsámbéki malac család egyik tagja, Galahad kezelését végzi. Ez az úgynevezett lézerterápia a súlyosan sérült bőrfelülethez érintve hatékony gyógymódnak bizonyul. A kis csenevész lakók között akad egy vemhes nőstény is. Szemmel láthatóan a vemhesség utolsó napjaiban van. Jól látható, ahogyan a kicsik rugdalóznak.
Nem mutattam kifelé, de bizony fájt az a tűszúrás. Ilyesmit élhettek át a rokonaim is. Alighanem számukra keserűbb sors jutott. Fogalmam sem volt, miért volt erre szükség. Csipi hamar feloldódott, talán már volt ilyenben része. Mire hazaértünk, addigra én is kezdtem önmagam lenni. Folyadékfogyasztásukat tekintve tengerészeinket a szélsőségek jellemzik. Folyadékfelvételük függ a takarmányozástól, a felvett zöldeleség arányától, a használt itatótól, a környezeti hőmérséklettől vagy akár a malacka mentalitásától. Hogyha egy tengeri malacnak semmilyen más tünete nincsen, csak az van, hogy mondjuk feltűnően sokat iszik, nem biztos, hogy megtaláljuk az okát, és nem biztos, hogy kóros. Nagyon sok tengeri malac egyébként azért iszik sokat, mert játszik az itatóval. Nagyon sokszor a tengeri malacoknak valami más betegség tüneteként jelentkezik. Ez például a fogászati betegek is sokat isznak. De való igaz, hogy számos anyagcserebetegedés is járhat fokozottabb vízfelvétellel, vagy fokozottabb vízigénnyel azért, mert például a folyadékvesztés több. Tehát a vesebetegek többet isznak, a májbetegek többet isznak. De azért általában ezeknek van más tünete is. Ha az állatnak csökken a testtömege, étvágytalan, megváltozik a viselkedése, esetleg a vízfogyasztása hektikussá válik, akkor azzal mindenképpen foglalkozni kell. Egy másik probléma az, hogy mi vagy, ha túl keveset iszik ugye a tengeri malac. Alapvetően erre azt szoktuk mondani, hogy tehát normál körülmények között az, hogy egy állat csak úgy túl keveset iszik, az nem szokott megjelenni. Tehát egy olyan állat, amelyik rendesen eszik, és van lehetősége rendes folyadékfelvételre, az fog rendesen inni is. Az egy másik kérdés, hogyha mondjuk a folyadékfelvétel mechanikailag gátolt, mert van valami szájüregi probléma, vagy rossz az itató, vagy kényelmetlen az itató, vagy fáj használni az itatót. Ezek jelenthetnek komoly problémát, de alapvetően egy egészséges állat, aki a táplálékfelvételt el tudja rendesen végezni, az a folyadékot is föl fogja venni. Pazár doktor úr szerint érdemes többféle módon biztosítani az itatást. Bár a golyós itatók higiénikusak és praktikusak, nem azonos a természetben történő vízfelvétellel. Természetes esetben nem úgy szoktak inni, hogy fölemelik a fejüket és valamit bökködnek, hanem az állatok természetes esetben lehajtják a fejüket, tehát legtöbb esetben célszerű tálkában itatni az állatokat, nyilván ezt meg sokkal nehezebb takarítani, de legalábbis érdemes mind a kettő lehetőséget biztosítani az állatnak. Tehát az itató kiképzése az játszhat ebben szerepet. A tengeri malacok vizeletét normális és kóros esetben is elég sok minden elszínezheti. A tulajdonosok számára ez mindenképp ijesztő dolog, hiszen az ilyen vizelet első látásra véresnek tűnhet. Ez lehet húgyúti problémák miatt, sokszor egyébként mondjuk nemi szervekből származó vérzést is vizeletnek vélnek a tulajdonosok, de emellett egyéb pigmentanyagok is elszínezhetik a vizeletet. Ezek lehetnek olyanok, amiket a tengeri malac elfogyasztott, ugye ezek szerencsére a legkevésbé veszélyes dolgok, például növényi pigmentek, akár például jellegzetes dolog a cékla, de például színezett tápokból származó pigmentek is felszívódnak és a vizelettel kiürülnek. Lehetnek olyan pigmentek, amiket nem kívülről fogyaszt el az állat, hanem az állat szervezetében képződnek. Ezek közé tartoznak például bizonyos porfirin típusú vegyületek. Sok esetben a szervezetben keletkező pigmentek szövetszétesésre utalnak, ami már nem egy természetes dolog. Krónikus gyulladásos folyamatokra, esetleg daganatos betegségre hívhatják fel a figyelmet. Összességében azt tudja az ember mondani, hogy ha a tengeri malacnak a vizet elszíneződik, akkor inkább kérjünk állatorvosi segítséget.
akár konzultáljunk az állatorvossal, hogy sürgősnek minősül-e vagy nem. Hogyha valami élénk piros, tehát tényleg vérpiros, vagy cafatokat, alvadékokat tartalmaz, vagy a tengeri malac egyéb tünetet mutat, levert, mondjuk fájdalmat jelez vizeletürítéskor, az mindenképpen egy olyan dolog, ami egy sürgősebb kategóriába tartozik, azzal valószínűleg hamar állatorvosnak kell foglalkozni. Ha egyébként van egy jó általános állapotú malacunk, akkor lehet, hogy csak valami pigmentet ürít. De az is elképzelhető, hogy ez egy másik betegségnek egy kezdeti tünete. Tehát mindenképpen konzultáljunk állatorvossal, és az alapján lehet eldönteni, hogy ez igényel-e vizsgálatot, és hogyha igényel vizsgálatot, akkor ez mennyire sürgős. Egy másik jellemzően kóros megbetegedése a nőstény tengeri malacoknak a petefészek ciszták kialakulása. A petefészek cisztából ugye alapvetően két fajtát különböztetünk meg, a hormontermelőt és a nem hormontermelőt. Előbbit tudja otthon a gazdi észrevenni, melynek jellegzetes tünete a szőrhullás, de ezt számtalan különböző dolog is okozza, úgyhogy mielőtt otthon saját diagnózisra jutnánk, azért keressünk fel egy állatorvost, hogy esetleg nem áll-e mégis inkább parazitás megbetegedés ennek hátterében, vagy ne adj Isten nem fogászati probléma okozza a szőrrágást, és emiatt látjuk ritkásabbnak a malac szőrét. A második esetben, mikor nem termelnek ezek a ciszták hormont, ott általában ez állatorvosi melléklelet szokott lenni ennek kiderülése, mikor áttapogatjuk a tengeri malac hasát, és érezzük, hogy esetleg mindkét oldalon már aprócska ciszta, vagy akár nagyobb bacska jelen van. Ennek ilyenkor külön jele nincsen. Műtétet két esetben szoktunk javasolni, vagy abban az esetben, hogyha tényleg ez okozza a szőrhullást, mert akkor ezt általában mással hosszú távon megoldani nem fogjuk tudni, vagy abban az esetben, hogyha ugyan a szőre nem hullik, de rendszeres kontrollok alapján azt érezzük, hogy ez a ciszta növekszik, mert idővel, hogyha ezek nagyon nagy méretűvé válnak, akkor könnyen okozhatják az emésztőszervek mozgásának nehezedését, és könnyen okozhatnak másodlagosan így emésztőszervi problémákat. A szülésnek akkor van szerepe a ciszták megakadályozásában, hogyha ténylegesen tenyészmalacról van szó. Abban az esetben, ha egy nőstény élete során csupán 1-2 alkalommal ellik, az még nem fogja megóvni őt a petefészek ciszták kialakulásától. A tenyésztésbevételnél még arra kell figyelemmel legyünk, hogy azért ezt túlságosan elsietni nem szabad, tehát mondjuk ne 2 hónaposan az első pillanatokban, amikor valóban ivariretté válik egy malac, akkor kezdjünk neki nőstények esetében, de túl soká sem halogathatjuk ezt, mert a medence összecsontosodása legkésőbb olyan 1 éves kor körül nagyban meg tudja nehezíteni a későbbi elléseket, könnyebben alakulhat ki nehéz ellés, beszoruló magzat, úgyhogy ennek sajnos azért elég jelentős veszélyei vannak. Kérem ezeket a dolgokat inkább, ha egy mód van rá tapasztalt tenyésztőre bízzuk, és ne otthon kísérletezzünk hobbiból ezzel. Csipi, még mindig gyakran gondolok a felmenőkre. De van itt valami más is. Végtelen mezőről álmodtam. Egyre többször jelent meg előttem. Újra és újra. Ilyenkor mindig olyan érzés kerített hatalmába, mintha már jártam volna azon a vidéken. Furcsa. Megmagyarázhatatlan, de mégis ismerős érzés. Ízek, illatok, hangok emlékei kavarogtak bennem. Azt kérdeztem magamtól, mégis miért jutnak ezek az eszembe? A kedves Csipesz ekkor különös őszinteséggel mesélt magáról és arról, ami fahéjjal történt. Életük során mindkettőjüket több alkalommal is kór sújtotta. A nagy szerzetek hosszú heteken át küzdöttek értük. Csipesz esetében a betegség maradt alul, de Fahéj bácsin már nem tudtak segíteni. Mindketten elég közel kerültek a más világ kapujához, ám csak egyikük lépte át azt. Pilis doktornő úgy látja, zömében Budapestre és térségére centralizálódott az egzotikus állattartás. Vidéken korábban mérhetően kevesebb igény jelentkezett a valós érdemi segítséget nyújtó egzotikus állatorvosi ellátásokra.
Szerencsére ebben ma már pozitív változásokat látunk, hiszen ha baj van, egyre több az ország más részein élő felelős gazdi keresi fel a fővárosi egzotikus rendelőket. Így talán remélhető, hogy a szakszerű segítségnyújtás az ország számos pontján is elérhető közelségbe kerül majd. Az, hogy valóban vidéken is sok jó egzotikus szakállatorvos legyen, és ne csak Budapestre korlátozódjon a minőségi ellátás, hanem valóban tényleg azt mondhassuk, hogy országszerte könnyen jutnak szakállatorvoshoz a gazdik, az szerintem azért még évek. Amivel szerencsénk van, hogy úgy tűnik a fiatal feltörekvő nemzedékben sokkal jelentősebb az érdeklődés ezek iránt, a kisállatok iránt, mint a korábbiakban, mert ugye a gazdik igénye is megváltozott. Úgyhogy csökken a háztáji állatoknak a létszáma, és az igény így a háztáji állatorvoslásra, ott kezd inkább legalábbis a környékünkön nagy üzemekre korlátozódni, és hál' Istennek így kollégából is egyre több van, aki felfedezi, hogy azért ebben is lenne potenciál, van ránk szükség, és érdemes lenne ebbe az irányba is szakosodni, mert ugye régen az is nagyon nehezítette az erre való igényt, hogy a gazdik sokszor voltak úgy vele, hogy hát ezért a pénzért inkább veszünk 5 másikat. Hál' Istennek ma ez a mondat egyre ritkábban hangzik el a rendelőben, és egyre több olyan gazdink van, ahol valóban kis családtaggá lesznek ezek az állatok, és így sokkal-sokkal nagyobb az igény a minőségi gyógyításra, a minőségi munkára, ahol viszont most azt kell reméljem, hogy talán a kutatások is utolérik majd ezt az igényt, mert azzal viszont most nagyon le vagyunk sajnos maradva. Úgyhogy nem csak a mi létszámunk, hanem a megfelelő kutatásokra is szükség van, hogy növekedjenek ahhoz, hogy minél többet tudjunk országszerte segíteni. Nyilván ugye kell az esetszám, tehát azzal, hogy a kutyát és a macskát az sokkal-sokkal régebben kezdtük el társállatként tartani, mint mondjuk egy tengeri malacot, vagy adott esetben egy cukormókust, azzal nyilván sokkal nagyobb szakmai anyagot is halmoztunk fel, magyarul több dologhoz lehet hozzányúlni, amikor információt szeretnénk nyerni, akár gazdiként, akár állatorvosként. Az exponenciális növekedés az egyértelműen megvan, tehát például most, ami még egy picit mondjuk úgy, hogy fejlesztésre szorul, ez nyilván a laborháttér, tehát hogy sokkal több laborvizsgálat érhető el mondjuk egy lónak, egy kutyának, egy macskának, mint mondjuk adott esetben egy kis emlősnek, de ez is hihetetlen gyorsan fejlődik. A foghéjas országos lefedettség csak az egyik nagy probléma az egzotikus állatgyógyászatban. Még fájóbb pont talán az a hiányzó 24 órás ügyeleti rendszer, melynek felállításával ezek a praxisok a mai napig nem tudtak megbirkózni. A probléma hátterében személyi és gazdasági okok húzódnak meg. A meglévő ügyeleti lehetőségek csupán a kutya-macska ellátásra vannak berendezkedve, az egyéb betegeket sok esetben fogadni sem tudják. Pedig az igény a felelős gazdik részéről nagyon is megvolna. 2 dolog van, amit szerintem el kell választani. Az egyik az a hétvégi ellátás. Azért számos olyan állatorvosi rendelő van, aki foglalkozik egzotikus állatokkal, és hétvégén is nyitva van. Én azt gondolom, hogy itt igyekszünk olyan munkakapcsolatot kialakítani rendelők egymás között, ugye például mi rendelünk is nyitva van szombat délután, hogy tudjuk, hogy kire számíthatunk, és milyen módon számíthatunk egymásra. És egy másik kérdés az éjszaka. Mert ugye éjszaka gyakorlatilag ugye tényleg csak a 0-24 órás ellátórendelők vannak nyitva, ahol erre megvan az infrastruktúra, ahol erre megvan a személyzet, ahol erre van egy gazdasági koncepció, hogy nyilvánvalóan azt az állatorvost, azt az asszisztenst, azt a recepcióst, azt az intézményt, azt ki tudják nyitni éjszaka, mert van akkora igény, van annyi betegforgalom, hogy ez rentábilisan fenntartható. Pazár doktor úr abban látja a szükségmegoldást, hogy a meglévő 24 órás ügyeleti intézmények felé kell egzotikus állatorvosi támogatást nyújtani annak érdekében, hogy számos más állatfajnak is valamilyen szintű sürgősségi ellátást tudjanak nyújtani. Erre vannak elképzelések, illetve terveznek konkrét lépéseket is. Egy ügyeletes orvosnak nem az a feladata, hogy hajnali 2-kor tökéletesen diagnosztizálja és meggyógyítsa a tengeri malacot. Egy ügyeletes orvosnak az a feladata, hogy azokat a legszükségesebb dolgokat el tudja végezni, ami által az állatnak a fájdalma csillapítható. Ha az állat menthetetlen, akkor
esetleg a végleges elaltatását el tudja végezni, illetve olyan állapotba tudja segíteni vagy tartani, hogy másnap el tud jutni mondjuk egy ellátóhelyre, ahol mondjuk szakorvos meg tudja vizsgálni. És erre egyébként tulajdonképpen lenne lehetőség abban az esetben, hogyha a 24 órás ellátóintézményekben meg lenne az a fajta tulajdonképpen szaktudás, illetve magabiztosság, hogy ők is jó érzéssel fel tudják vállalni, hogy ezeket a betegeket fogadják és elvállalják. Ez pedig azt gondolom viszont, hogy a szakmánkon belüli kommunikáció segítségével fejleszthető. Sűrű magányérzete telepedett rám. Napokig csend vett körül. A nagy szerzetek is ritkán vettek kézbe. Tekintetük sem volt olyan élénk, mint egykoron. Majd egy nap arra eszméltem, hogy egy apró barna fickó költözött mellém. Bevallom, sokszor mérges voltam rá. Aztán iránta érzett mérgem azonnal elszállt, mikor láttam, hogy a világ korságai egy napon őt is utolérték. Nemrég vettek ki a kis Csipesz mellől. Messzire tartunk. Tudom, most is helyes döntést fognak hozni. Boldog vagyok, mert együtt vagyunk. Még egy percig. És talán örökké. Csipesz ezután végignézte a nagyok sínylődését, közben pedig elmagányosodott. Azonban az ő ideje még nem járt le. A leckét, melyet a gondviselés ebben az életben neki szánt, még nem tanulta meg. Meg lehet, a nagy szerzeteknek is van mit tanulniuk. Csipesz, én barátom. Azt hiszem, igazad van. Jól meg vagyunk mi itt ketten egymás mellett, nem igaz? Azt azért sajnálom, hogy Fahé bácsit én már nem ismerhettem meg. Bár ha a dolgok másként alakultak volna, talán én sem kötök ki melletted, nem igaz? Köszönöm, hogy a társad lehetek. No de elég legyen már a komolykodásból, mindjárt elérzékenyülök. Ha már úgy esett, hogy a vezéred vagyok, akkor gyerünk! Kunyizzunk ki a nagy szerzetektől pár finom falatot, de csak óvatosan, nehogy még egyszer elragadjanak. Ezek egyszer tényleg a sas keselyű elé vetnek minket. Na nehogy már, nem igaz, Csipi? Drága Csipi. Amit még mi szeretnénk, az egy kisállatkórház létrehozása. Kicsit ilyen távlati cél, tehát mindenki tudja, hogy ez nem 5 millió forint, meg nem is 20 millió forint, úgyhogy gyűjtögetünk rá, tehát ez megy még így a háttérbe. Most épp egy ilyen sürgősségi ügyeleti rendszer kidolgozását kezdtük el, még a kórház előtt, mert nagyon-nagyon nehéz nekünk az, hogyha vasárnap úgy gondolja este 7 órakor a malac, hogy ő meg akar halni, akkor mi mit tudunk tenni, és nincs normális állatorvos, nincs normális ügyelet, ezt valahogy még megpróbáljuk minél előbb megoldani, hogy legyen. Sok tényezős a dolog, az állatorvosoknak is valamennyire benne kell ugye lenni, sőt valójában nekik kell benne lenni, de megpróbálunk ez irányba is elmozdulni. Végtelenül fontosnak tartom, hogy ez egy társas állatfaj. Társas kötelékben él. Mi emberek nem vagyunk társak a tengeri malacnak. Tehát mi inkább egy ilyen közeg megosztó faj vagyunk. Nekik megetetjük őket, szeretgetjük őket, gondoskodunk róluk,
A tengeri malacnak tengeri malactársra van szüksége, ugyanúgy, ahogy nekünk, mint társas fajnak is embertársa van ahhoz szükségünk, barátokra, családra, stb. Tehát, hogyha ezeket a nagyon alap dolgokat figyelembe vesszük tengeri malactartóként, vagy kezdő tengeri malactartóként, én azt gondolom, hogy akkor lesz igazán sok örömünk ennek az állatfajnak a tartásában. Ha ezeket ignoráljuk, akkor nyilván lesz egy csomó negatív élmény, és nagyon-nagyon sokszor lelkiismeret fúdalást, mert alapvetően az emberek nem gonoszak, és nem szándékosan akarnak rosszat egy tartott állatnak, csak a tájékozatlanságukból adódóan sokszor belekerülnek egy olyan csávába, ahonnan már nem tudnak kimászni, és ami a legrosszabb, hogy a tengeri malac sem tud kimászni, hiszen ugye ránk van utalva, tehát amit mi teszünk vele, neki az lesz az élete. Úgyhogy emiatt nagyon fontosnak tartom azt kihangsúlyozni, hogy mindenki előre tájékozódjon, megfelelő tartás technológia költségvonzatban, és hogyha erre mind úgy érzi, hogy ez menni fog, akkor vágjon bele ebbe a tartásba. Nyilván bárkinek lehet olyan élethelyzete, amikor ezt már nem tudja megoldani, most nem a Viszmajor szituációra gondolok, csak hogy legyünk tekintettel arra, hogy egy élőlényt veszünk magunkhoz, ami felelősség, hiszen érez boldogságot, örömöt, fájdalmat, tud szenvedni, és szerintem erre tekintettel kell lenni, hogyha igazán felelős állattartónak gondoljuk magunkat. Bálint szerint a világnak kellene megváltoznia ahhoz, hogy a tengeri malacmentés egy szép napon megszűnjön. Ha ez megtörténne, könnyen lehet, hogy a mentőcsapat repülőre ülne és elutazna Peruba, ahol az étkezési célok miatt tartott malackákat mentenék meg nagy számban. A Magyar Tengeri Malacvédő Közhasznú Egyesület arra törekszik, hogy minél több emberhez eljusson, és minél többen tartsák jól a malackákat. Talán azt mondhatjuk, ez reális célkitűzés. Nem árt, ha tisztában vagyunk a tengerészek viselt dolgaival, hiszen ők is köztünk élnek. Izgág a természetem az idő múlásával kikopni látszott. Hálás voltam a jó sorsomért, ezért köszönettel tartozom. Furcsa álmaim még néhányszor visszatértek, majd végleg megszűntek. Később már nem is voltak furcsák. Lehet, hogy még álmok sem. Életem során még többször eszembe jutottak, és bár legyenek akár a múlt, akár a jövő emlékei, egy valamire megtanítottak. Arra, hogy jusson nekünk bármi boldog vagy keserves élet osztályrészül, a végén nincs okunk szomorkodni, hiszen az út itt nem ér véget. Meg lehet Szénaországból ismét egyenes út nyílik majd a csillagok felé. Szeretnék hinni ebben. Drága Csipesz, te is egy csillag vagy, akár csak én. S hogy én ki vagyok? Zsámbéki Astrum, a te csillagod. Na ugye, nem megmondtam, hogy az út nem ér véget?
Meg lehet, a drága jó gondviselés szerint még nem tanultam meg a leckét. Malackodásom története folytatódik. Folytatódik.